Kaptunk egy tippet, hogy ha kolozsvári amatőr filmeseket kell keresni, akkor téged kell keresni, mert volt egy ilyen baráti társaság, akik filmeket készítettek. Ez egy középiskolában született baráti társaság, ami nem azt jelenti, hogy mind egy helyre jártunk suliba, hanem az, hogy nagyjából közös érdeklődési pontok voltak. Ugye én zeneiskolában voltam, akkor a többiek ilyen elméleti iskolákban, akkor más szuperreálon, szóval többféle. És akkor a licé után mindenki merre tudott húzódott, én meg elmentem katonának, mert az ott legjobb. Azzal a zene véget ért, többet nem zenéltünk. A katonaság után viszont bekerültem Kovács Ildikónak a pantomim csoportjába, amit nagyon szerettem, csak ott nem lehetett beszélni, és akkor ez nekem megint egy kicsit, nem volt olyan jó. És akkor találtam ki egy barátommal, hogy hát valami olyan műfajt kell keresni, amiben mindent tulajdonképpen lehet és szabad, és ez lett volna a film. Annak idején hát lehetett kapni üzletbe Super 8-as technikát, egy orosz, már nem tudom a nevét annak a gépnek, vagy 16-os, de a 16-os az nagyon drága volt, meg a nyersanyag az probléma. Na, és akkor vettünk egy ilyen Super 8-as orosz gépet, amiről az derült ki, hogy nem jó semmire. Mechanikus felhúzó része volt, csak akkor, mikor lejárt az ólarugó, akkor megállt a film, és aztán, tehát akkor még nem volt ilyen, hogy akkumulátor elem, meg ilyesmi. És, akkor nem ismerkedtem össze, mert ismertem régebről, csak találkoztam össze Márton Jenő nyugodjon csendesen barátommal, aki a Filharmoniánál volt hegedűs, és ők elég sokat jártak külföldre, ami akkoriában az nagyon-nagyon nehezen elérhető és ritka dolog volt. És akkor mondtam, hogy egy kicsi gépet, akármilyen kicsit valamit, hogy próbáljuk meg, hozzon el. És akkor elhozott egy, most már az japán volt, nem tudom a nevét annak sem, nagyon 40-50 évvel ezelőtt voltak ezek a dolgok. Tehát nem emlékszem, de azt tudom, hogy egy ilyen kis turista gép volt, az már elemmel működött, tiszta automatika minden. Tehát abba beavatkozni, amit akart ő filmezett, és amit nem, azt felejtsd el. Csak az zavart engem, hogy ugye fényeket nem lehet állítani, hiába akartál arcot filmezni, hogyha mögötte valami fény lett, akkor annak annyi. És akkor sokat bajlottunk azzal is, kínlottunk, és azt mondtam neki, hogy na, akkor ebből nem lesz semmi, ez vagy lesz egy rendergépünk, vagy akkor hagyjuk abban, mert tényleg kínlódás volt minden. És csomó pénz persze, mert a filmet azt venni kellett, és a filmek hát elég drágák voltak, 3,5 perces kis kazetták voltak, és hát a kelet-német, az Orvó, az volt olyan, mostani árba számolva olyan 3-4 euró, de már Kodakot vettél, az már olyan 15-20 eurónál volt, 3,5 perces. És akkor megint mentek, azt hiszem, Olaszországba turnéra, és mondom, hogy na most hozzá nekem csak mind katalógusokat. Ugye a vége felé találtam egy gépet, az egy Beaulieu volt, amelyiknek az elektronikája az Texas Instruments volt, az optikája az azt hiszem, hogy Zeiss, és a design meg a kivitelezés az egy francia valamilyen cég, de abban már volt nikkel-kadmium akkumulátor, direkcionális mikrofon és 3 motor, egy amelyik kezelte a diafragmát, egy amelyik a cumot, és egy amelyik külön vitte a filmet előre, tehát azok mind külön motorok voltak. Gyönyörű gép volt, az már minden esetre szép.
Na, azzal már lehetett dolgozni, és ráadásul az, hogy már hangcsikot is vett. Ezen a pici részen van a hang. Ezen van, amit vesz a filmezőgép, és ezen a vékonyabban, amit vesz a vetítő. Na, és akkor így van ez a ragasztóprésse, ami azt jelenti, hogy betesszük a filmet ezekbe a kicsi lyukakba, vannak ilyen pici szegecskék, és akkor, ha ebbe betalált, ezzel a késsel levágja. Ide betalál pontosan a közepibe. Na, így most már jó. Tehát azt jelenti, hogy ide bemegy egymás mellé a kettő. Ügyesen. Amire ráhozzuk ezt a vékony celluxot, vagy nem a cellux, az más, ez scotch. Ez sima scotch? És ezt tartott? Ez igen. Valamiért az is, Akkor jelent meg. hogy a scotch az így hamar szétmegy. Na, és akkor ez lenyomva újra perforálja a lyukakat, tehát a ragasztószalagba is újra perforálja a lyukakat, és akkor ez így kijön, és ez így ráfordul. És akkor nem akad meg a film, mert ott vannak a lyukak pont a helyükön, és ha már meg van ragasztva. A legtöbbet kamerával vágtunk, mert nagyon drága volt a film, úgyhogy nem lehetett sokat viccelni vele. De ha véletlenül valamit meg szerettél volna ismételni, vagy esetleg rövidebbre, akkor ezzel a technikával megnézted pontosan a képkockát magát, ameddig megy, ott elvágtad, és aztán onnan ment tovább a másik része. És a vágóasztal ehhez képest mekkora volt? Tehát majdnem akkora, mint a vetítő, csak az ekránja volt egy ekkora. Szerzsága van. Elég láttalak. Gyorsan meg a lámpát is, hogy itt látszódjon. Állatok. Hát majdnem olyan, mint Ray. Köszi szépen, hogy Bele zavar, csak így kérek. nem, téged vártunk. Mióta nem láttad a senki földjét? Hát egy kicsit Ray. Nem olyan nagyon rég. Hát Jaj, inkább, hát nem, amikor Brédának mutattuk, 2000-es évek közepe felé valamikor egyszer feljöttünk ide, és Bréda nagyon kíváncsi volt, mert ő nem látta a filmet, és csak mindig hallott róla, hogy jaj, és akkor összegyűltünk ide, nem emlékszem már, de sokan. Nézzük meg még egyszer, megnézzük? Persze, de én azt mondta, hogy de most jön a lehető legnagyobb csalás. Gyerekkorom óta utáltam a tejet, és muszáj volt Meg tejet kellett inni. inni egy szinte literrel. Na, az jó. De ezt én nem tudtam. Jobb lett volna. Gyűlölöm. És amikor anyám meg tudtam akadályozni, hogy nekem tejet tegyen az arcomba. Ezekre abszolút nem emlékszem. Szörnyen béna vagyok. Iszonyat. Mi lehetett a rendezői instrukció? Hogy táncoljak boldogan Szalad és önfeledten. táncolj a fákkal. Önfeledten.
Na most erre voltam képtelen világéletem, hogy ön felett legyek. És ez hogy működött? Csak úgy kimentetek az utcára filmezni, nem volt problémát? Mint mondtad volna, hogy volt, amikor bekísértek? De ez onnan kezdődött, egyszer kimentem a Kruzsána elé, oda Herbákhoz, a cipőgyár. És kellett volna egy pár olyan felvétel, amikor a fáradt munkás emberek jönnek ki a gyárból. Na. És egy villanypózna mögül a nagy ágyúval ott közelítettem be. Te nem telt el 6 perc, 5 perc, ott volt az autó. Betettek, elvittek, mondom, mindegy, én maradok, csak a gépet, mert az nem az enyém, azt küldjék. Aztán haza is küldték, aztán utána volt az, hogy nem tudom, azt hiszem, hogy te találtad meg az ifjú munkásokat. A KISZ-nek igen, az újságja. Pártnak, az ifjúsági szervezetének volt, ugye minden, hát az ő kezükben volt abszolút minden, és volt egy heti lapjuk, az ifjú munkás címen szaladt, és onnan ismertem az egyik szerkesztőt, akkor meghallották a filmet, és ez még azelőtt volt, tehát ott egy kicsit bizonytalan vagyok, hogy a bukaresti vetítés előtt vagy után, de akkor megkeres, hogy előtte volt. Feltétlenül beszervezzenek, mert nem a szekuritáti beszervezésre értem, hanem milyen jó lesz szerepeljünk az önnevük alatt, mert ez milyen új dolog, és filmes csapat, és filmes klub, és filmes minden. És igaziból nagyon sokat könnyített ez a dolog. A legfontosabb számomra az a kis piros könyv volt, mert a pártkönyv és ez a piros nagyon hasonlított az egymásra. újságíró igazolvány, pont olyan volt mind a kettő. És hát valami félelmetes hatalmat biztosított egy ilyen, mert senki nem tudta pontosan, mikor megvillantottam, hogy ki vagyok, akkor nem tudták, hogy most ez hogy kell kezelni. Ezeknek a filmeknek igazából pont a 40. évfordulója van, nem? Vagy, hát igen, tavaly volt. Tavaly volt. 78. És akkor ez egy jó ideig így ment, tehát folyamatosan vetítettétek, ha jól értem, Bukarestben. Igen, voltunk több fejlesztő, Szentgyörgyön. Miket szóltak hozzá az emberek? Nagyon érdekes. Ez a legelőször a Gál Gáboron derült ki, hogy mindenki mást látott a filmből. És olyanokat láttak, amiket mi soha, de ezt nem mondtuk el. De érdekes, hogy megmozgatott az embereknek az ő képzelő erejüket. Mond nektek valamit az a című film Antoniónak a blow-upja? Persze. Mindenki a nagyítást kereste ebbe a filmben. Mindenki. És igaziból a mai napig nem vagyok tisztában, hogy Jenőt annak idén ez megérintette, mert erről soha nem beszéltünk. Egész másról. Én beszélgettem vele neki kicsit. más volt a vonala. Neki ő a felelősség és hogy mindenért felelünk, s a tettünknek a következmény, ő ezt. Jó, csak ez egy kicsit átalakult, eddig mi lefilmeztük, mert mi nem hegyeztük erre egyáltalán. Tehát itt egész más oldalát élveztük mi ennek az egész a filmnek. De gondoljátok el, a 70-es évek végén, amikor ez a film készült, azért próbáltam a blow-upra, mert én
akkora pezsgés volt a művészetben, a fiatalok annyira berobbantak, és nem annyi politika, mint művészet érdekelte őket, és ez egy csodálatos korszak volt, igen. Nekem úgy tűnik. Hát az igazi filmes irányzatok akkor indultak el. Hogy készültetek a forgatókönyv? Tehát, egy novella alapján voltak rajzok, vagy csak szabadban? Inkább vázlatok. Ja. Inkább vázlatok, és inkább a helyszínen. És rengeteg beszélgetés. A beszélgetés és a nagyon sok próba, így hideg. Most visszakérdezzek szívesen, próba. hogy ti beszélgettek annyit egymás közt, mert mi rengeteg időt töltöttünk egymással, és mindig szakítottunk időt rá. Persze ehhez az is kellett, hogy kellett egyfajta mentális hozzáállás. Semmilyen támogatás nem működött. Tehát nem voltak kamerát kellett szerezni, tehát hogy igazából semmi sem volt adott, minden ellenszélben volt. Azért látod, hogy egészen összejött a dolog. Szóval. Igaziból, ha belegondolok, szoktam nézni a szapienciásoknak a vizsgafilmjeiket, ahol én úgy érzem, hogy könnyebb helyzetben vannak most, és mégis nehezebb nekik, mert megszűnt ez a belső késztetés, hogy muszáj megoldani, muszáj megtenni azt, valamiért meg kell harcolni. Amikor így teszik az ez ölösbe, tudom, hogy borzalmasan nagy szavaknak valami megharcol, de közben ez van. Abszolút. Bizony.